Az omega-3 hatása. 10 lenyűgöző egészségügyi előny, amit az omega-3-tól kaphatunk. Az omega-3 hatása a testre és az agyra egyaránt megkérdőjelezhetetlen, az egyik legfontosabb zsírsavként van számon tartva. További előnyként említhető, hogy az omega-3 zsírsavakkal kapcsolatban született a legtöbb átfogó kutatás, így a videóban szereplő előnyök mindegyikét valamilyen tudományos kutatómunka támasztja alá. Lássuk tehát az omega-3 zsírsavak 10 lenyűgöző egészségügyi előnyét, de mielőtt tovább mennénk a videóba, kérlek ne felejts el feliratkozni, mivel a jövőben is újabb és újabb izgalmas és érdekes videókkal fogunk készülni. Segíthet a depresszió és a szorongás enyhítésében. A ginkgo biloba mellett az omega-3 hatása is közismert a szorongásos, depressziós tünetek enyhítésével kapcsolatosan. Egy kutatás során azt találták, hogy azok az emberek, akik rendszeresen fogyasztanak omega-3 zsírsavat, kevésbé valószínű, hogy depressziósak lesznek. Sőt, amikor a szorongás tünetei jelentkeznek, az omega-3 alkalmazása valóban enyhítheti az említett tüneteket. Háromféle omega-3 zsírsav létezik: ALA, EPA és DHA. Úgy tűnik, hogy a három közül az EPA a legjobb a depresszió elleni küzdelemben, a kutatóvilágban sokan úgy tartják, hogy az EPA legalább annyira hatékony a depresszióval szemben, mint egy általános antidepresszáns gyógyszer. Javíthatja a szem egészségét. A DHA az omega-3 egyik fajtája, a szem retinájának egyik fő szerkezeti alkotóeleme. Amennyiben a szervezetünk nem kap elég DHA-t, úgy megjelenhetnek a különböző látási problémák. További érdekesség az is, hogy az omega-3 zsírsavak rendszeres fogyasztása segíthet megakadályozni az időskorral összefüggő szemkárosodást is. Támogathatja a születendő gyermek agyi egészségét terhesség alatt. Az omega-3 hatása kulcsfontosságú szerepet játszik a csecsemők agyának növekedésében és fejlődésében. A DHA a többszörösen telítetlen zsírsavak 40%-áért felelős az agyban és 60%-áért a szem retinájában. Ezek után nem meglepő, hogy a DHA-val dúsított tápszereket fogyasztó csecsemők sokkal jobban látnak, mint azok a társaik, akik nem fogyasztanak rendszeresen ilyen típusú táplálékot. A terhesség ideje alatt alkalmazott omega-3 bevitel olyan további előnyökkel járhat, mint a magasabb intelligencia, jobb kommunikációs és szociális képességek, ritkábban megjelenő viselkedési problémák, és csökkentheti az autizmus és az agyi bénulás kockázatát is. Javíthatja a szív egészségét és csökkenti a szívbetegségek kialakulásának kockázatát. A szívroham a világ egyik vezető halálozási oka, ami egyre nagyobb figyelmet kap az elmúlt években. Korábban a kutatók arra lettek figyelmesek, hogy a rendszeresen halfogyasztó országokban és közösségekben sokkal kisebb a szívroham által okozott halálesetek száma. Később ez a tény összefüggésbe került a rendszeres 3 omega zsírsav fogyasztásával. A felfedezés óta az omega-3 hatása közismert lett a szív egészségével kapcsolatosan. Többek között segíthet csökkenteni a magas vérnyomást, megemeli a jó koleszterin szintet, csökkenti a vérrögök kialakulásának esélyét, és nem utolsó sorban gyulladás csökkentő hatással is bír. Csökkentheti az elhízással kapcsolatos tüneteket. Az elhízással kapcsolatos tünetek lehetnek például a magas testzsír százalék, túlsúly, magas vérnyomás vagy alacsony jó koleszterin szint. Az omega-3 zsírsavak rendszeres alkalmazása javíthatja az inzulinrezisztenciát, csökkenthetik a szervezetben a gyulladásokat, és javíthatják az anyagcserét is, így hatékonyan hozzájárulhatnak az elhízással kapcsolatos tünetek kezeléseihez. Gyulladás csökkentő hatással bír. A gyulladások természetes válaszok a fertőzésekre, létfontosságúak az egészség szempontjából. A gyulladások azonban ritkább esetekben rendszeresen fennállnak, és úgynevezett krónikus gyulladásokká alakulhatnak, amelyek már veszélyesek lehetnek a szervezet számára is. Az omega-3 zsírsavak csökkenthetik a gyulladáshoz kapcsolódó molekulák és anyagok, például a gyulladásos eikozanoidok és citokinek termelését. Manapság egyre több vizsgálat is igazolja, hogy a magasabb omega-3 szint és a csökkent gyulladások között valóban fennálló kapcsolat létezik. Javíthatja a mentális zavarok tüneteit. A pszichiátriai zavarokkal küzdő embereknél szinte minden esetben alacsonyabb omega-3 szintet figyeltek meg a kutatók. A jelenleg rendelkezésre álló tanulmányok alapján az omega-3 hatása akár segítséget nyújthat a különböző mentális zavarok tüneteinek kezelésénél is. Például csökkentheti a hangulatingadozásokat, illetve a visszaesések gyakoriságát a skizofréniában és a bipoláris zavarban szenvedő betegeknél, sőt, még az erőszakos hajlam csökkenésére is hatással lehet. Csökkentheti a rákos megbetegedések kockázatát.
A rákos megbetegedések a nyugati világ egyik vezető halálozási kategóriái, és egyre több kutató állítja, hogy az omega-3 hatása csökkentheti az ilyen típusú betegségek kialakulását. Egyes tanulmányok arra lettek figyelmesek, hogy az alacsony omega-3 szinten rendelkező embereknél 55%-kal magasabb volt a vastagbélrák kockázatának kialakulása. Ezen kívül az omega-3 zsírsavak fogyasztása csökkentheti a prostata, illetve a mellrák kialakulásának kockázatát is. Fontos azonban megemlíteni, hogy további kutatásokra van szükség, hogy ezeket az állításokat teljes magabiztossággal kijelentesse a kutatóvilág. Csökkenti az aszma megjelenésének kockázatát. Az aszma egy krónikus tüdőbetegség, amelynek tünetei lehetnek a köhögés, légszomj vagy a sípoló tüdő. A súlyos aszmás rohamok nagyon veszélyesek lehetnek, az ilyen rohamokat a tüdő légutak gyulladása és duzzanata okozhatja. Számos tanulmány igazolja, hogy az omega-3 zsírszavak rendszeres fogyasztása gyermekeknél és felnőtteknél egyaránt csökkentheti az említett aszmás tünetek kialakulását és fokozódását. Javíthatja az alvások minőségét. A megfelelő minőségű és mennyiségű alvás kritikus szerepet játszik az egészségünk fenntartásában. Az alvás megvonás számos betegség alapjaként szolgálhat, mint az elhízás, depresszió vagy cukorbetegség. Az omega-3 zsírsavban megtalálható DHA alacsony szintje a melatonin hormon alacsonyabb szintjéhez is vezethet, amelyet gyakran neveznek az elalvásért felelős hormonnak is. Gyermekeken és felnőtteken végzett vizsgálatok egyaránt azt mutatják, hogy az omega-3 hatása növelheti az alvásidőt és javíthatja annak minőségét is. Végezetül elmondhatjuk, hogy az omega-3 hatása a testre és az agyra egyaránt megkérdőjelezhetetlen, nemtől és kortól függetlenül szinte bárkinek ajánlott a rendszeres fogyasztása. Ha te is úgy gondolod, hogy szeretnéd egészségedet még jobban támogatni, úgy mindenképpen érdemes lehet beépíteni az omega-3-at a mindennapi étrendjeidbe. Ennyi volt mára a videónk, és ha úgy gondolod, hogy rengeteg új és érdekes információval gazdagodtál, akkor nyugodtan kedveld a videónkat, és ne felejts el feliratkozni, mert ahogy már korábban említettük, a jövőben is számtalan új és érdekes videóval fogunk jelentkezni.